Sziasztok, én Ábel vagyok, és ez itt egy Felesz vagy Merces videó, és itt van velem Áron és Kristóf. Na, sziasztok, én Áron Igen, vagyok. Áron is beköszön. És te befogad a pofát. Igen. És ez itt a Challenge csatornán a legelső challenge. Ábel csatornájára külön fog felmenni ez a videó. A Challengers majd Áron megcsinálja. Igen, és ez a videó egy Felesz. Egy Felesz vagy Mersz. Nem örülök. Én pörgetek első. Húzzál már, aki a videó, amúgy Áronnak volt az ötlete, ő pörget. Hát ez jó volt. Kristóf. Senki. Kőfelesz vagy Mersz? Kábel. Mi van? Felesz vagy Mersz? Merek. Merek. Dugd meg a fát. Hülye azért ilyen. Miért? Meg a szák kell. Akkor fuss fel azon a falon. Ó, hogy bazd meg, akkor Várjatok. azon nem fog menni. Áron, te azzal. Igen. Azon nem tudok felfutni. Remélem látszik. De jó. Jó! Basszátok meg! Nem sikerül? Szólj, ha feladod. Fuss neki izomból. Ábel, akkor elég oda. Egy kicsit na, gyerünk, sikerülni fog. Gyerünk! Menni fog! De itt a mikrofon a kezembe, és én ordibálok. Ott van a lény. Nem tudom, mennyire fog látszódni, mert én most nem látok semmit. Fog. Na. Hol, Sikerült! hol van? Ott van. És most gyere le. Hol vagy? I'm a compot. Sikerült. Kábel pörget. Na, hol volt a kamera? Várj, beállítom. Na, Kristóf Nem ott tudja volt. beállítani. Na és jó, mert Ábel Amúgy én pörgetek, mert sikerült fel. Na nem mondom. Igazából felfutnod kellett, nem mászott. Nem baj. Nem baj, törös. Kamera Mikrofon. Felesz vagy Mersz? Hú, a Felesz vagy reven! Mersz? Merek. Ugyanaz. Dugd meg a fát. Nem mászok fel a ház tetejére. Miki a fan? Mondjuk, Mászok fel a ház akkor tetejére. de hogy is ugordátok. Vagy nem ugordát akkor. Mi van? Mi van? Várjál! Mit csináljak? Azt ugordát, de nem most. Hát figyeljetek, Kérjük még egyszer. Ez mi úr? neki futásból megy. Mi? Átugron? Aha. Biztos. Akkor át fogtak nyúlni. Ez a gyerek nagyot fog taknyolni, érzem. Gyerimo! Most engem is, hogy ugorjak egyet. Na, Ábel is megpróbálja. Benne vagy? Csak te nézzed már. Figyelj, hogyha ide rakjuk, akkor te is látod. Akkor biztos, hogy látod az enyémbe is. Ennyi. Gyerekek, sikerült. Pékáztunk. Level completed! Krisz, jó az így? Itt volt. Megint baszakszunk a kamerával. Várjál. Na, itt is vagyunk. Most én pörgetek meg egy Igen. kicsit arrébb áll. Ha visszamered adni, én megöllek. Vigyázz már, menj arrébb. Nekem nem is kell itt lennem. Nézzük, legyen mondjuk. Felesz vagy Mersz? Merek. Na megint. De jó. Ez unalmas. Ugye? Ki kell kérdezni a személyes Most dolgokról. szétnézek. Mit lehet? Menj neki a fának fejjel előre. Pasz. Gurulj le a lépcsőn. A biciklivel. Nincs fékem, hülye gyerek.
Az nem baj. Né. Ezt a videót a rendőrök nézzék meg. Ha látnak egy bordó biciklit, fék Akkor gurulj nélkül, le ezen a dombot. amin nincs első fék, és az egyik váltó is törött, és egyáltalán nincs lámpa, az Lemersz gurulni? Nem tudom. Vagy várjál, akkor ugratósat próbáljunk meg. Erről, onnan, oda felviszed, és így ide ugor le. Közben Kristóf meséli a Te puzi dolgokat. vagy. Tudom. Addig kiveszem a tokból a mikrofont. Várjál, beállítom. Jaj. Hagyj. Na, Jaj. itt vagyunk. Na, De ez erre lenne jó. Itt vagyunk. Nézzük. ott fog leugratni. Igen. És nézem ezt. Emberem. Komolyan? Végül is sikerült. Ja. Újra kell. Jó van, felőlem. Jó volt. Újra kell, mert a hátsó kerekem beakadt. És? Az nem baj. Csak úgy szólok. Pruszt. A termék nem támogatója a Trust. A termék nem támogatója, gec. Non támogató. Untámogató. Ez jó volt. Még az is sem Jaj. megmozdult. Jó, hát mehetünk. Mehetünk vissza, gyerekek. Megjöttünk újra. We are here! Jó van, majd a biciklemet Pikabikirú. Gyere már. Én nem ugrálgatok az én biciklimmel. Az enyém, Nem. az enyém az nehéz, basszátok meg. Az enyém nem. Mountain bike-ról van szó. Nem nehéz. Az Kristóf volt a barom. Nem, az így volt. Ez az. Ez van nyert. Felelek. Áron felel, mondjuk. Meg akarok menni, nincs kedvem, unalmas. Itt jó lesz. Mi legyen a felelés? Valami. Rúgd fel magadnak. Belesúghatok valamit a mikrofonba? Mi volt az? Nem tudom. Csak ő is sok beszélt. Nem? De. Na mondjuk, mit mondjak neki. Valamit. Esetleg. De nem tudom. Ez egy fasza? Egy kérdést rak fel neki. Hány éves a nagyapád? Pizdád! Én tudok egy jót. Na, Francba. Mit tudok egyébként róla? mondjak. Melyik évben? Nem. Mi az igazi neve Pancakesnak? Na, hogy rákusod. Nem tudod? József. Attila. Azt hogy? Mit? Kajak nem tudod? Igen. Azt. Attila. Akkor Nem, mert Zsolt. Pankotai Zsolt. Ha. Nem baj, még egy új kérdés. Ilyen nevetes. Utolsó kérdés, sorold fel a rangokat. Ez komoly. Aha. Ennyi? Igen. Az nem muszáj sorba? De. Hát azért sorba ne. Az a legkönnyebb dolog sorba. VIP, Jó. Elite, Igen. Titán, Félisten, Nem. Zsírkirály. Zsírkirály, Félisten, Nem. Titán, Félisten, mindenható és mindenható plusz. Amúgy azt nem mondtad, mibe soroljon fel valami. Mesterem szépen. Mindegy, teljesítetted, te pörgetsz. Végre már. Hú, csak legyen rábe. Ez jó volt! Pörgetek inkább neked, jó? Na tessék, ott van a Lefele, mersz. Merek. Merek. Úgyis mindig azt fogom. Fogd meg ezt az üveget, amivel pörgetünk. Vedd fejbe magad 5-ször, és mondd azt, hogy hülye vagyok. Hát ez könnyű, de várjál. Ez több is volt, és hülye vagyok. Ez nem volt jó. Mikrofon nuku. Na újra kérem. Újra! Hülye vagyok. Többször is mond ki, hogy hülye vagy. Hülye vagyok! Kösz. Hülye vagyok, és mindig az is leszek. Igen, ezt tudtuk. Amúgy nem vagyok hülye. De. Nem vagyok hülye. Beboxoltam az üveget, én pörgettem. Bele.
konkrétan behordta. Mert? Nem, bazd meg! Itt gyere le! Hol? Még felvenni sem bír. Várjatok. Mikrofont vedd már ki. Mikrofont vedd már ki a tokjából. Mindegy. Várjatok. Hallgassd fel magadnak a lejövésedet. Várjatok. Nem fel is jöhet. Várjatok. A fast easy. Na, Várjatok. arról jön le. Kérek újat. Akkor nem le kell jönnöd, hanem fel kell menned. Én még itt is felmegyek. Vagy mégse. Amúgy nem lehet látni a mikrofonban. Nem tudom. De megy a felvétel, Elvileg megy. De nem baj, Ábelnek megy. 11 perc. Jaj. Oké, ide lerakjuk a mikrofonikát. Mikrofonikát. Ide, hoppá. Ide. The challengers is here. Eldült a kamera. Na, Áronnak honnan kellett volna lejönni, és vagyunk, hogy itt eldől a kamera? Figyelj, sétál. Kitaláltam egy tök jó intrónak valót. Neki várja. Kristófék hülyéskednek. De Gert, újból kell kezdenünk, mert ti hülyéskedtek. Nem hülyéskedünk, na amúgy igen, itt vagyunk. Ja, itt Kitaláltam egy tök jó intrónak valót. Szegek, dolog. Kitaláltam egy tök jó intrónak valót. I'm a Még Áron pörget Get egyet. me out of here. Még Áron pörget egyet, aztán vége a videónak. Kamera felett, vagy messz? Az ki? Pörgetjük inkább. Dugd fel magadnak. Ez én vagyok. Ez igen, ezt vagy. Ábel felelsz, vagy messz? Most már felelek. Megvágtam az ujjam. Felelsz, Ábel? Mi volt a legrosszabb dolog, ami veled történt egész életedben? Nem egész életében 5. korában. Nem. Az életében mi volt a legrosszabb dolog, ami történt vele? Nem Amikor, állathalálra gondolok. amikor megpróbáltam kéz nélkül menni kiskoromba, és a kősírnak a sarkába bevertem a fejem, és elkezdett érezni. De tényleg elkezdett érezni. Az igen. Jó, még egyet én pörgetek. Nem Én még akarok. Na, Vagy ne pörgetnek téged! Kristóf, felállsz, vagy mehetsz? Felelek. Én is akarok felelni. harangozz meg. Harangoznak! De jó. Felelsz? Figyelj. Hogy hívják apámnak az apja? Az Várjál, az a Nyárádi? Várjál, nem, azt még én sem tudom. Akkor anyámnak az apja. Az melyik az a Nyárádi? Aha. Az a Józsi bácsi. Nem, Kaja? Aki állandóan a kocsmában ül. Akkor Jani bácsi. nem, az a nagy bátyám. A bátyusod? Aha. Akkor valami Picsú. Nem, Ferike. szabad a gazda. Feri. Szabad a gazda. Aha. László. Kaja. Ezért még büntetésben megverik Ábel. Jó, ha mindegy, még kérdezz egyet fel. Nem. Na gyerekek, ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobd le egy lájkot, és iratkozz fel! Hello!